Jaj, segítség, macska! Micsoda? Hol baj, nem szégyelled magad, amíg más alszik, elcsórod a halat. Jaj, a parkincám! Ez meg! Kandur, fel gyorsan! Úgy van, ha megeszed vacsorára, megbocsátunk utoljára. Kandur, legyen eszed, és tedd meg nekünk, hogy megeszed. Fiamat, engedd el, fáj fel inkább engem, ha mindenki benned kell! Szaladj, pacak! Árló, most érzünk veled! Oli, jaj, már megint beragadt ez a vacak. Na, majd még itt maradok. Itt magad! Na ne fuss el, te buta, hát csak megeszlek. Hát ne fuss el, te kis buta. Hogy pörgeti? Feladom. Ha az életemet akarjátok, vegyétek el, én senkit se bántok. Rendben van. Jaj! De kellemetlen. Jaj, kérlek, ne bánts! Megállj, te egérvérenc! Ezt megkeserülé! Mi újság, hova mész? Mit tudom én? Csarrakozó! Amíg a földön egyetlen egér él, hálás lesz mindig jóságtokért. Igaz, egerek? Igaz. Igaz? Igaz? Egérséges. E percről kezdve parancsodra várva beáll minden egér Kandur csapatába. Bármit kívántok, elcsorjuk nektek, nincs lehetetlen az egereknek.